Ennek a képnek van egy története, amit mindenképp szerettem volna megosztani. Ez a kép számomra nem csak a megtiszteltetést jelenti, hogy az ország egyik legjobb edzőtermében kint lehetek a falon, hanem fűződik hozzá egy olyan történet is, ami Kati Bétihez kapcsolódik. Attention deficit hyperactivity disorder, or better known as ADHD, is a mental disorder that affects an individual's ability to focus, causing them to move around more frequently. They may also have trouble controlling their impulsive behaviors. One time for them praying on my downfall. Two times for the homies in the child hall. Three times for them hoes on the internet shitting on niggas when they really should get out more. Four times for the days that were all bad. Five times for the bitches who ain't called back. Szombat reggel van, elérkezett a 6. edzésnapom, ami egy farizomedzés lesz, és ezen kívül arra gondoltam, hogy megmutatom nektek a felkészülésben szokásos reggeli rutinomat, illetve a meal prepet, hogy hogyan készítem el az étkezéseimet, és miket eszem egész nap. Felkészülésben pedig minden reggelem pontosan ugyanúgy indul, felkelek, elkészülődök, mérek egy testsúlyt, természetesen igen, nőként ez tud frusztráló lenni, utána kijövök, légzőgyakorlatokat végzek bizonyos ismétlésszámmal, úgynevezett vákumozást, ami majd abban segít nekem, hogy a színpadon, a pózoknál tudjam kontrollálni a lehető legjobban a törzsemet, illetve a stresszkezelő hatásai sem elhanyagolhatóak, olvassatok utána és próbáljátok ki. Ezt követi egy kis nyújtás, ami segíti a testemet felébreszteni, ez nagyon jól szokott esni. Utána megyek ki a konyhába, megiszom az emésztés segítő reggeli előtti éjgyomros kis koktélomat. Itt szeretném megjegyezni életmódváltóknak, hogy az emésztés egészséges működésére kifejezett hangsúlyt fordítsatok, hiszen ez az alapja mindennek, a fogyásnak és az egészségnek is. Ezt követi az, hogy elkészítem a reggelimet, és megeszem. Ezután szoktam általában indulni kardiózni. Az, hogy az étkezéseimet reggel vagy este készítem elő, az attól függ, hogy hogyan alakul a másnapom. Na gyertek, megmutatom a folyamatot. Van egy kis emésztést támogató koktélom, amit minden reggel éjgyomorra fogyasztok. Kell hozzá egy nagy pohár tisztított víz, egy fél citromnak a leve, 2 evőkanál almaecet, glutamin, kreatin, rostkomplex, illetve néhány táplálékkiegészítő, amit reggeli előtt szoktam szedni, szintén emésztőenzim és króm. A vitamin és ásványi anyag bevitelem, és úgy általában a táplálék kiegészítésem elég speciális és széleskörű. Itt vannak azok a vitaminok és ásványi anyagok, amiket napi szinten szedek. Fel szoktam osztani 3 részre, reggeli előtti vitaminok, reggeli utáni vitaminok, illetve vacsora utáni lefekvés előtti vitaminok. Ami táplálék kiegészítőben alap szerintem, és mindenkinek, aki egy egészséges életmódot folytat, javaslok, az a Mester 3-as, D-vitamin cseppes formában, zsíros étkezéssel vegyétek majd be, C-vitamin és természetesen magnézium. Felkészülésben nem szeretek sok időt a konyhában tölteni, ráadásul fix étrenden is vagyok. Most 3 étkezést készítek el, az utolsó 5. és 6. étkezésemet már frissen szoktam elkészíteni. Ahhoz, hogy meggyorsítsam a folyamatokat, a húsokat elő szoktam készíteni, úgyhogy előre felkockázom, befűszerezem és eltárolom a hűtőben, és ebből fogom kiméregetni nap elején, vagy akkor, amikor előkészítem az étkezéseimet. Először kimérem a rizst, hiszen ez a legidőigényesebb folyamat, oda teszem főni, majd utána jöhet ugye az előkészített húsnak a kimérése. Én most ezt zöld fűszerekkel készítettem elő, de amúgy bármilyen fűszerkeveréket használhattok, arra figyeljetek, hogy cukormentes és nátriumglutamátmentes legyen, ezt nyomozni kell azért, mert nagyon kevés ilyen fűszerkeverék létezik, általában mindenbe cukrot tesznek. Az esti étkezéseim is így vannak előkészítve, a 6. étkezésem lazac, az is már felkockázva, befűszerezve vár a hűtőben. Azon kívül, hogy a zöldségeket mérem, és ma pedig kálbimbót fogok enni, hiszen az az új felfedezésem, hogy milyen jó kis gyorsfogyasztott kálbimbót lehet kapni. Nagyon gyorsan elkészül, szeretem az ízét, szóval most ez lesz a 2 szénhidrátos étkezésemnek a zöldsége. A 3. étkezésem, ami csirke lesz, de már nincs benne szénhidrát, ott paradicsomot fogok enni, az a kedvenc zöldségem. Azon kívül, hogy a zöldségeket is mérjük egy felkészülésben, a sóbevitelt, és nyilván a folyadékbevitelt is mérjük. A sóbevitelt
azt ezzel a kis grammozó kanállal szoktam kimérni, így most utólag fogom sózni az ételeimet, és viszem magammal egész nap a kimért sómennyiségemet. A húsiknak az elkészítése az airfryerben lesz, sütőpapíron, így zsiradék nélkül, nagyon egyszerűen és foglalkozásmentesen el tudom majd készíteni. Nagyjából fél órát vesz igénybe az egész előkészítése az étkezéseimnek, utána kiszoktam adagolni ételhordó dobozokba, ott próbálok arra figyelni, ha bár nincsen elég, de hogy általában üveg ételhordókban hordom magammal az ételeimet, mert sokkal egészségtudatosabb. Elkészültem a mai napi ételeimmel, a második, harmadik és a negyedik étkezést láthatjátok, ez fogja még követni egy ötödik és egy hatodik, amit frissen fogok elkészíteni később a délután folyamán. Versenyfelkészülésben nekem fő szempont a gyorsaság és az egyszerűség, nyilvánvalóan ezen kívül egy izomtömegnövelési fázisban, vagy egy átlagos egészséges életmódban, alapanyagokban is sokkal rugalmasabb vagyok én is, illetve mennyiségekben is többet eszem. Az én alapelvem a táplálkozást illetően az, hogy az ételeink 80-90%-át valódi, egészséges, egyszerű ételeknek kell kitenniük, ezután jöhet minden más, ami nyilvánvalóan nagyon nehéz a mai világban, hiszen csak túl finom, feldolgozott élelmiszerekkel találkozik az ember. Sokszor szokták azt kérdezni tőlem, hogy kell-e 5-6-szor étkezni egy nap. Nem, abszolút nem kell ez a válaszom. Az étkezések számának és nagyságának alkalmazkodnia kell a ti életmódotokhoz, nyugodtan lehet kevesebbszer, nagyobbakat étkezni akár. Az a lényeg, hogy ez mindenkinek a saját, személyre szabott napirendjéhez illeszkedjen. És hölgyek még előszeretettel kérdezik tőlem, hogy szoktam-e csalóétkezést tartani. Nyilván egy versenyfelkészülésbe ez egyáltalán nem fér bele, itt nem térünk el mennyiségektől és alapanyagoktól sem, főleg fix étrendben. Viszont versenyfelkészülésen kívül természetesen megnyugtatok mindenkit, szokott lenni olyan, hogy mondjuk csalóétkezés, de ott is figyelek arra, hogy az egészség alapelveit kövessem. Általában magamnak szoktam készíteni ezeket a csaló étkezéseket idézőjelesen, egészséges alapanyagokból, egy kicsit megreformálva. Íme az ötödik étkezésem. Édesburgonya, csirkemell és zöldségek. A hatodik utolsó étkezésem lazac és zöldségek. Lefekvés előtt általában 1-2 órával szoktam időzíteni. A zsírbevitelem nagy része a lazac és a tojásból származik, illetve különböző olajforrásokból. Életmódváltóknak akár fogyási céllal is azt javaslom, hogy a megfelelő zsírbevitelre nagyon figyeljenek, hiszen ez az egészségünk egyik alappillére. Indulhat a hatodik súlyzós edzésem a héten, ami egy farizomedzés lesz. Általában 4 gyakorlatot szoktam végezni, koncentrált kivitelezéssel. Az első gyakorlat, amit végezni fogok, combtávolítás booty builder gépen, nagyon szeretem. Ennek a képnek van egy története, amit mindenképp szerettem volna megosztani. Ez a kép számomra nem csak a megtiszteltetést jelenti, hogy az ország egyik legjobb edzőtermében kint lehetek a falon, hanem fűződik hozzá egy olyan történet is, ami Kati Bécihez kapcsolódik. 2022 volt, és én előtte nyertem a profi kártyámat, az első profi szezonomra készültem 2022-ben. Fogalmam sem volt, hogy jó leszek-e, hogy fog sikerülni. Lényeg, hogy megkérdeztem Bécit, már akkor is voltak képek kint a falon, megkérdeztem Bécit, hogy mi a feltétele annak, hogy legyen rólam egy ilyen kép a falon, és ő azt mondta, hogy Zsófi, egyezzünk meg abban, hogy hoz olimpia pontszerző helyeket, és akkor beszélhetünk róla. Mondtam neki, hogy jó, kezet fogtunk, lement az első szezonom, olimpia pontszerző helyekkel, egyébként majdnem kvalifikáltam is az olimpiára, néhány ponttal maradtam le, első szezonos profiként, és a második profi szezonom volt 2023 tavasz, és ott képzeljétek el, hogy zsinórban a 3 profi versenyt megnyertem, erre én sem számítottam, de sikerült 3 profi versenyt megnyerni egymás után,
És utána oda mentem Bécihez, és mondtam neki, hogy Béci, emlékszem, mit ígértél? És mondta, hogy igen, most már kikerülhetsz a falra. Szóval kint vagyok a falon, és ez egy nagyon szép emlék nekem. Második farizom gyakorlatom, lábemelés hátra alsó csigán, amit egy booty builder gépen fogok végezni. Motherfucking flight risk. Whoa, fuck a couple hoes till I pass out. Whoa, niggas throwing stones at my glass house. Whoa, I remember sleeping on my dad's couch. Whoa, now I got the Bentley and it's blacked out. Whoa, family looking at me like a cash cow. Whoa, everybody dissing just to have clout. Whoa, thought you had a chance, now you asked out. Nigga, I'm the motherfucking man, where you at now? Whoa, fuck it, I'ma hit them till they jumping. I ain't tripping, this is nothing. I've been living in the dungeon. I done held a couple grudges. What the hell I got a duck to meet the devil? Harmadik gyakorlatom még egy merev lábas felhúzás a hétre, amit booty builder gépen fogok végezni. Mint mondtam, imádom ezt a gyakorlatot így kivitelezve. If I don't fuck with you, I just cut ties. My high school teacher said I'd never be shit to that bitch that I turned out just fine. And no, I don't know you for the 12th time. We do not share the same bloodline. You let her run your mouth like a tough guy. Hope you keep the same energy when it's crunch time. According to the American Psychiatric Association, it affects roughly 8% of children and 2% of adults. Commonly believed to... Nyilvánvalóan nem telhet el edzés egy gusztustalan gyakorlat nélkül, szóval hiperhajlítás farizomra, booty builder gépen, a negyedik utolsó gyakorlatom. affect boys because they are perceived as rowdy and rambunctious. One time for them praying on my downfall. 2 times for them bitches in the South Shore. 3 times for them days on the block getting chased by the cops like a motherfucking outlaw. 4 times for them days that were all bad. 5 times for the bitches who ain't called back. 6 times for the kids like me who got ADHD just to... Me and Jordan need a couple hearses. Double homicide, kill the beat and a verses. Everybody living on the surface, but we came from the underground, yeah, we deserve. What's beef? Beef is when you murder motherfuckers on a beat. Kill them all, nah, what's beef? A héten kivételesen ez az a nap, amikor egyben csinálom a súlyzós és a kardioedzésemet. Súlyzós edzés után most jöhet az 55 perc lépcsőzés, utána pedig nyújtani fogok, és pózolunk egy kicsit. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem szoktam szombatra elfáradni, viszont ez pipa, és egy nappal közelebb a célhoz. A pózolásnak a művészete tökéletesen arról szól, hogy az ember hogyan tudja prezentálni azt az egész fizikumot és munkát, amiért hónapok és évek óta dolgozik a színpadon, tökéletes pózokkal és mozgásokkal, légiesen, nőiesen átadni, úgyhogy közben minden porcikája feszül, viszont ez az ő pillanata, ezek az ő percei a színpadon. Szóval baromi sokat kell gyakorolni. Én a saját pózolásomat általában hónapok alatt szoktam összetenni. Ezen kívül 2018 óta pózoktatok, először csapatban kezdtem, most pedig privát órákat tartok személyesen és online, és a tavalyi év óta elkezdtem workshopokat és kiscsoportos workshopokat szervezni, pontosan amiatt, hogy a lányok egy olyan közösségben, egy olyan inspiráló közösségben tudjanak együtt gyakorolni színpadi szituációkat, ahol tudnak egymástól tanulni, és sokkal könnyebben tudják elképzelni azt, hogy mi vár rájuk majd a színpadon. Tehát a pózolás maga egy ugyanolyan szeglete a versenyfelkészülésnek, mint a diéta, az edzés és a kardió. Ugyanannyi energiát kell szinte beletenni, ahhoz, hogy majd a színpadon valóban az az eredmény tudjon születni, amit az a fizikum megérdemel. És tudjátok még mi a helyzet, ami valamilyen szinten kapcsolódik a pózoláshoz? Amit szoktam a lányoknak is mondani, de itt is megismétlem. Minden versenyzőnek megvan a saját nehézsége. Mindenkinek, van akinek fogyni nehéz, van akinek hízni nehéz, izmot építeni, megtartani nehéz. Valakinek az izületei, az alapvető genetikai arányai nem tökéletesek, viszont pózolással tudunk ezen egy picikét javítani, elrejteni a hátrányokat, megjeleníteni az előnyöket, illetve nyilván az edzésmunka az, ami ezt a maxra tudja tolni, nyilván genetikai adottságokon és munkamorálon belül majd a jövőben, vagy egy karrier alatt. Nekem például a hátrányom az az, hogy
nem vékonyak az izületeim, tehát nem cérnevékonyak az izületeim, mint alapvetően a bikinis csajoknak szoktak lenni. Mielőtt elkezdtem profiban versenyezni, megszámlálhatatlan olyan véleménnyel találkoztam, hogy soha nem lesz belőlem jó bikinis versenyző, pontosan emiatt a genetikai hátrány miatt. Azóta bőven eltelt már az idő, és én azt gondolom, hogy genetikai hátrány ide vagy oda. Pontosan emiatt a genetikai hátrány miatt dolgoztam kétszer olyan keményen, mert tudtam, hogy ezt le kell küzdeni. És a mai nap azt gondolom, hogy nagyon-nagyon-nagyon hálás vagyok a genetikámnak, hogy lehetővé tette nekem azt, hogy idáig jussak. Ez volt a mai edzésem, a 6. súlyzós edzésem a héten. Jöhet az edzés utáni étkezés, a szokásos. Kicsit túltoltam a mai napot, szóval most már borzasztóan éhes vagyok. Holnap vasárnap csak egy kardióedzésem lesz, hétfőn pedig folytatjuk a combfeszítő farizomcentrikus lábedzésemmel, ami az utolsó része lesz most ennek az egyhetes sorozatnak. Utána majd már csak az Arnold előtt fogunk videóban találkozni. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, sziasztok!